Rengeteg reménytelen szituáció adódik az életünkben, mindent megtettünk már, képtelenek voltunk megoldani, mégis muszáj, hogy megoldás szülessen. Ezeket az eseteket csak azok értik meg, akik benne voltak ilyen szituációkban, és azok, akik nem, azok csak hümmögnek, hammognak, és biztatják a másikat, hogy már pedig biztos van megoldás, de valójában nem sok. Én nem hiszek a lehetetlenbe, de be kell látni azt, hogy bizonyos szituációk úgy vetülnek elénk, hogy abban, azokkal az emberekkel, abban a körülményekben nem létezik a megoldás. A legnagyobb probléma az, hogy általában az ilyen lehetetlen eseteknél nem tudunk másképpen gondolkozni, mint hogy úgy lássuk az egészet, hogy látjuk a körülményeket, látjuk magunkat, a képességeinket, és ez az egész, ha együttesen vetül elénk, akkor egy lehetetlenséget fog megmutatni számunkra. Itt elveszíthetjük a reményt, vagy naivan ragaszkodhatunk ahhoz, hogy mégiscsak van megoldás. Hogy konkrét legyek, ilyen például a depresszió, vagy a fiataloknál a hormonváltozás miatt a teljesen érthetetlen, logikátlan gondolkodás. Nekik nyilván megvan a logikájuk, mint a depressziósnak is megvan a logikai érve ahhoz, hogy miért rossz kedvű. Viszont semmilyen logika nem képes elmagyarázni számukra az, hogy változtatni kell a gondolkozásmódon, mert belekerültek egy ördögi körbe. Ez tényleg komolyan gondolom, hogy az, aki nem ért még át ilyet, az nem tudja elképzelni, hogy ez mekkora nagy probléma a mindennapokban. Mint hogyha a szeretted ezzel a problémával küzd. Tehát nem arról beszélek, hogy te depresszióval küzdesz, mert neked hiába magyaráznám el, hanem arról beszélek, hogy valamelyik szeretted küzd ezzel, vagy valamelyik szeretted van olyan állapotban, hogy abból nem tud kikerülni. Most a példákon kívül teljesen más szituációkban is lehet olyan, hogy ördögi körbe keveredünk. Bekövetkezhet ez abból is, hogy valaki egy nagyon rossz párkapcsolatban él, és nem tud belőle kimenekülni, mert az, amivel menekülne, azt tartja inkább fogva. Például veri a férje, és hogyha elmenekül otthonról, akkor még jobban megveri a férje. Vagy például befektettél egy vállalkozásba, az nem hoz elegendő pénzt, mindig több pénzt igényel, hogy még befektes, és abból kapod meg a reményt, hogy abból majd visszafizetődik az, amit eddig befektettél. Vagy valaki keresi a nagy őt, számít a nagy szerelemre, de már annyi kudarcot megélt, hogy már nem mer ismerkedni, holott a legfontosabb dolog lenne az, hogy újból és újból ismerkedjen. Vagy ez továbbive éppen ismerkedik, csak mindig rosszul, mert már annyira fél mindentől, hogy megy egy biztonsági játékra, és egyre nagyobb elvárásai vannak, hiszen az eddigieknél nem jöttek be az elvárásai, tehát még tökéletesebbet szeretne. Ezek a gondolkozások vagy ezek a szituációk azok, amelyek felőrlik az embert és a környezetét, akár hogyha a környezetre ható ez. Szeretnék egy gondolatot megosztani veletek, amely minden esetben segített számomra. Nem feltétlen könnyű ezt megcsinálni, viszont el lehet vele indulni, és ha kell, segítek szemináriumokon, konzultációkon vagy bármilyen más alkalommal. A gondolat lényege az, hogy másképp kell látni mindent, ahogy van. Értem én, hogy mi az igazság és mi a valóság, ettől függetlenül másképp kell látni, ebben az esetben én mondom azt, hogy egy kicsit másképp lássuk, mint az igazság vagy a valóság. Lássuk egy kicsit ideálisan és naívan a dolgokat azért, hogy logikailag ne bukjon meg az, amit csinálsz. Most csak rólad van szó, ez egy belső gondolat, tehát senkivel nem kell megosszad ezt az egészet, hanem csak gondolsz valamit, tehát másképp gondolkozol arról a dologról, amiben érintett más, és ezen szeretné segíteni. Hagyd tegyek egy kis kitérőt, hogy megérthető legyen ez az egész. Vegyünk például valakit, aki megszól egy csöndes társaságban, és bedob egy információt. Az információ hatására a környezet elkezd reagálni különböző módon. Tegyük fel, hogy valami vicceset mondasz, és a környezet elkezd nevetni. Lehet látni azt, hogy mindenkinek megváltozik a testhelyzete, a viselkedése. Ez egy fontos momentum, ez azt jelenti, hogy te valamit cselekszel, és a környezetedben megváltozik az elrendezkedés. Minden olyan cselekvésnél, ahol elegendő energiát tudsz leadni a környezet felé, változást tudsz létrehozni. Ezt a folyamatot nevezzük impulzusnak, tehát elindítasz valamit, és annak a hatására a változás következik be a környezetben. Nem az volt a cél, hogy valami végleges változás hozzá létre, hanem csak az, hogy valamilyen változás, kimozdulás történjen. Tehát adtál egy impulzus, és nem volt több gondolatod, hogy majd mit kezdesz vele. Ez jó, csak ne álljunk meg itt, mert ahhoz, hogy igazán változás következzen be, ahhoz nem egy impulzus kell, hanem sok, tehát egy impulzus sorozat, ami egy egységként, egy folyamatként lehet érteni. Az impulzusok hatására megváltozik a környezet, és egy kicsit itt visszatérek az eredeti problémához. Pont az a probléma, hogy akármilyen impulzusokat adtunk, nem változott meg a gondolkozása annak a valakinek, már pedig ahhoz, hogy ő boldogan tudjon élni, más gondolkozásra van szüksége. Őt megfogja egy bizonyos logika, és ez a logika nem más, mint sok-sok impulzus következményeként kialakult belső struktúra. Ez egy kemény struktúra, amit szinte lehet
lehetetlen felbontani, egyszerűen a múltbéli impulzusok őrzik ezt a struktúrát, mint egy betonágyba be van helyezve, és nem tudod logikailag impulzusokkal megváltoztatni. Ebben a pontban kell másképp gondolkoznod. Egy impulzussal megváltoztatod a környezetedet, az azt jelenti, hogy a környezet is képes impulzusokat közölni feléd, amivel megváltozol. Ez azt jelenti, hogy a környezeti hatások nagy mértékben fogják befolyásolni a gondolkozásunkat, és ez így van azzal a személlyel kapcsolatban is, akivel éppen valamilyen ilyen impulzus szeretnék közölni. Ő logikailag fogja meg a dolgokat, ezért neked nem szabad logikailag közeledned. Neked struktúrában kell közeledned, vagyis azt jelenti, hogy meg kell változtasd a környezetedet úgy, hogy logikusan rákényszerítse őt egy másik gondolkozásra. Biztos, hogy nagyon sokan próbálkoztak már hasonló dolgokkal, például a barátjukat elvitték egy programra, ahol ott volt más is, nem véletlenül, hogy majd ők találkoznak, és így a megváltozott környezetben majd mégiscsak fognak tudni ismerkedni, de nem fognak ismerkedni, mert önálluk már beragadt valami. A depressziósnak is hiába húzott fel a redőnyt, hogy besüssön a nap, ő agresszívan fog reagálni és visszahúzza a redőnyt. Mert ezek ismert logikai lépések, és olyan lépés kell tegyél, ami logikailag nem köthető még utólag sem össze. A megoldás majd az lesz, hogy egy teljesen új folyamatot kell elindítani, olyan, mintha egy új életet kezdenénk fölépíteni számára. Nem a saját környezetében vagy a saját gondolatvilágában kell létrehozni változásokat, ablakokat, ajtókat nyitni, hanem létre kell hozni egy teljesen új világot nyitott ablakokkal, nyitott ajtókkal. A párkapcsolati problémával rendelkezőt nem szabad elhívni randevúkra, vak randevúkra, hanem el kell vinni olyan programokra, ahol szóba sem jön az, hogy párkapcsolatot építhet. Azokon az eseményeken pont azt kell lássa, hogy bárcsak lenne itt olyan lehetőség, hogy párkapcsolatot létesítsek, de ez nem azért van ez az egész, ezért szívesen el fog járni máskor is ugyanarra a programra. Ennek feltétele persze az, hogy olyat kell kitalálni, ami neki szintén jó, és elmagyarázható az, hogy te nem azért vagy vele, hogy megpróbáld megoldani a problémát, hanem te saját magadért vagy, saját magad céljaidért veszel részt ezen a programon, tehát együttes, közös érdeklődésetek van a program iránt. Ebbe a folyamatba kell beépüljön automatikusan az, hogy a programok azok eleve generálnak új ismerettségeket. Ugye érthető, hogy nem párkapcsolati ismerettségekről van szó, hanem barátságról, vagy bármilyen más olyan tevékenységről, amiben közös nevezőre tud jutni valakivel, tehát megtalálja a hangot valakivel. Ez lesz az a program, hogy ő átírja a belső programot, hogy ő képtelen bármilyen ismerkedésre. Ennyit kell tenni, a többi magától fog menni, türelem kell hozzá. A depressziósnál rá kell jönni arra, hogy mi az, amit ő kíván, és ezt meg kell adni neki, de nem teljes mértékben. Mindig kell legyen valami maradék, úgy, hogy ő ki is elégüljön egy kicsit, de legyen benne egy perspektíva, hogy még többet meg lehet szerezni, ez lesz az a húzóerő, az a mézes madzag, amivel ő képes kilépni a sötét szobából. Egy tinédzsert el kell vinni egy programra, ahol van lehetősége különböző impulzusokat kapni, de mindenképpen biztosítani kell számára a bezárkózás lehetőségét. Nem a háborút kell megnyerni egy óra alatt, hanem lehetőséget kell kapjál arra, hogy impulzusokat csempészél be a zárt rendszerbe. Ő bezárkózhat, és te megteremted számára azt a lehetőséget, hogy be is zárkózhasson. Ezzel szimpátiát fogsz nyerni, főleg akkor, ha te is bezárkózol vele együtt, és ugyanolyan dolgot csinálsz, mint ő. Az impulzus majd az lesz, hogy az egyik pillanatban teljesen számodra és mindenki számára érthető módon te felállsz, abba hagyod azt a cselekvést, és elmész, de nem hívod őt. Majd visszatérsz, ugyanúgy bezárkózol, és megint mellette csinálsz valami hasonló folyamatot, és megint logikusan számodra logikusan, érthető módon felállsz és elmész, mert éppen menned kell, mert időpontra például meg van beszélve valami, és haladsz. Ugye érthető, hogy ez nem otthon történik, hanem teljesen másik helyen, mert ha otthon történne, akkor minden kötődik a zárt rendszerhez, tehát olyan helyen kell történjen, ahol ő kénytelen egy új világot fölépíteni, és minden építkezés fárasztó energiába telik. Nem lesz kedve állandóan újat építeni és bezárkózni, hanem előbb-utóbb egyre gyengébb várakat fog építeni, és előbb-utóbb össze is fognak dőlni ezek a várak. Türelmesnek és bölcsnek kell lenned. A harmadik példában említett vállalkozási probléma, ez teljesen más természetű. Nagyon sok mindentől függ az, hogy miért kerül valaki egy ilyen problémába. Itt nem tudok általánosított megoldást mondani, mert nagyon sok mindentől függ az, hogy mit kell csinálni. Azt mindenképpen javaslom bármelyik esetben, hogy meg kell azt érteni, hogy az ördögi körből csak kiugrani lehet. Tehát az ördögi körnek nincs logikai megoldása. Ha van erő, tehát akkor ugorj ki belőle úgy, ahogy vagy. Ha nincs erőd, akkor keres egy olyan szituációt, amelybe szépen átszivárogtathatod az életedet, és szépen kikúszol abból a körből, ami bezárt téged. Ha másnak szeretnél segíteni, akkor mindenképpen legyél bölcs és türelmes ember ahhoz a problémához, és ahhoz az emberhez. Ja, és neked mindenképpen úgy kell hinned az eredményben, hogy nem látszik rajtad, hogy ez a célod.